hogyha egy termék vagy egy szolgáltatás nincs eladva, abból nem lesz bevétel. Hát ez most azt mondod, hogy ez tök logikus. De mégse logikus az embereknek. Tudod miért nem? Mert leértékelik sokan azt a tevékenységet, ahol pénzé váltják a terméket vagy a szolgáltatást. Azt pedig úgy hívják, hogy kereskedelem. Érted? Tehát kereskedelem. Tehát sokan a kereskedelmet leértékelik. És azt mondják, hát én nem vagyok egy eladó. Ha basszuskulcs, ha nem lennének a földön eladó, akkor te már régen éhen döglöttél volna. Bocs, hogy ilyen finoman fogalmaztam, jó? Csak azért, mert olyan agyament ez a gondolkodás, hogy képtelen vagyok másként fogalmazni ezzel kapcsolatban. Érted? Csak azért, mert már találkoztam nem egy ilyen emberrel, aki leértékeli a kereskedelmet. Érted? Ha világon nem lenne kereskedelem, akkor pucéron ülnél most itt? Akkor pucéron kellene itt ülnöd. És ha világon nem lenne kereskedelem, akkor mivel jöttél? Jöttél volna gyalog pucéron. Nem? Hát az autót is a kereskedelem, sőt, a tömegközlekedési eszközöket is a kereskedelem adja el. Erre vár gombot. Tehát akkor még tömegközlekedés se lenne, ha nem lenne kereskedelem. Tehát van egy mondás ezzel kapcsolatban, hogy a kereskedelem a gazdaság motorja. Ennyi. Ha a kereskedelem döglődik a gazdaság. Vagy rosszul látom? Most oroszokkal nem kereskedünk, döglődik a gazdaság. Ébresztő! Nem. Hát itt a példa. Sokkal drágább országokkal, cégekkel kereskedünk, nem? És emiatt döglődik a gazdaság. Tehát a kereskedelem az a gazdaság motorja. Ez van. Tehát bárki, aki leértékeli a kereskedelmet, hát neki hány diplomája van, nem képzelem, majd ő kereskedik. Hát menj a konyádba. Ennyit tudok neki mondani. Vissza, mert odavaló vagy. Szóval, lényeg az, hogy gondold végig, a kereskedelem az nem egy alantas tevékenység. Hát ha valami működteti a gazdaságot, az nem egy alantas dolog. Ha a gazdaság anélkül megállna, akkor nem egy alantas dolog. Akkor mondok példát, jó? Szerintetek egy cégvezető után, amelyik mondjuk el akarja adni a termékét, és mondjuk közvetlenül ők értékesítenek. A cégvezető után mit gondolsz, ki keres a legtöbbet? A legeredményesebb üzletkötő. A cégvezetője után a legeredményesebb üzletkötő keres. Nem az igazgató helyettes, nem a főosztályvezető, nem a kutyafüle, macskafarka, hanem a legsikeresebb üzletkötője. Ez így működik. Tehát a sikeres üzletkötők, sikeres kereskedők, azok az egyik legjobb módú emberek a világon. Ez így működik.
És akkor azt mondja az ember, de hát én nem olyan kereskedő típus vagyok. De mégis annak születtél. Ki az, aki nevelt már gyereket? Vagy nevel éppen? Oké. Na, azok tegyék föl a kezüket, akiknek már volt, vagy éppen most óvodás a gyerekük. Óvodás. Volt vagy óvodás. Jó? Volt vagy éppen most óvodás. Nekünk volt 2 óvodás gyerekünk. A 2 gyerek megvan, csak már nem óvodás, tudod. Furcsa lenne, még ennyi év után is óvodás lenne. Szóval, ez ugye miért kérdezem? Hát mert minden óvodásnál látjuk, hogy úgy kereskedik, mint a húzat. Olyan üzleti érzék van benne, mint a húzat. Érted? Az összes kisgyerek, mert ott van a kereskedő véna. Minél kisebb, annál inkább. Csak itt egy kérdés van, hogy a szülő mennyire szépen mondjam, vagy csúnyán. Mennyire szúrja le, most ezt szépen mondom, jó? Mennyire szúrja le a gyereket azért, mert kereskedik, érted? Az óvodába. Mert a saját cuccaival kereskedik. Mit adsz ezért? Mit adsz azért? Az mi a nem kereskedelem? Tehát, ugye ez azt jelenti, hogy és kik mindig a kereskedelem fő célpontjai, végcélpontjai, végső célpontjai. Kik? Hát az egyének, nem? Hát gyakorlatilag, ha megnézed, a kereskedelem végső célpontja mindig az egyén. Tehát, mondok példát, mit tudom én, mondjuk van egy autógyár, autót akar gyártani, ahhoz kell venni vasat. Oké? Vagy legalább vaslemezt. Nem? Megveszi a vaslemezt. Utána elmegy az autó, tehát megcsinálják az autó, karosszériát a vaslemezből, stb. Utána az autó készen van, elviszik a kereskedésbe, nem? És kik a legutolsó célpontok? Hát a fogyasztó, nem? Hát akkor is, ha cég veszi meg azokat az autókat, hát akkor is egyén használja. Tehát mindig, mindenhol az egyének a végfelhasználók. Tehát minden az egyéneket szolgálja ezen a bolygón. Ez azt jelenti, hogy az egyén az kétféle lehet. Lehet idegen, lehet ismerős, nem? Általában melyikből van több? Hát az idegenből, nem kérdés. Idegen az van 8 milliárd, nem? 8 milliárd idegen van a Földön, és akkor ahhoz képest abban a 8 milliárd valamennyiből pár száz vagy 1-2 ezer az ismerősöd, nem? Ennyi. Na most, tehát mivel az egyén a felhasználó, a végfelhasználó, nagyon fontos, hogy legyen bőven vevőkör, nem? Bőven. Minél nagyobb, minél több, ne csak mondjuk idegenek, vagy ne csak ismerősök, hanem bárki, nem? Baj lenne egy vállalkozásnál, hogy mondjuk ha lenne egy saját vállalkozásod, saját üzleted, hogy nagy lenne a vevőkör, mondjuk akár végtelenül nagy, és nem számít, hogy idegen vagy ismerős. Kinek nem lenne baj, azt tegye már fel a kezét. Köszönöm szépen!